Sokszor fölvetődik a kérdés a nagy koalíció lehetőségének kérdéséről. Elméletileg ugye ismerjük azt az időszakot, hogy Antalra nagyon erős nyomás nehezedett abban a vonatkozásban, hogy nagy koalícióban gondolkodjék. Hiszen az SZDSZ mögött álló nemzetközi pénzügyi érdekrendszer és erővonal, illetőleg az SZDSZ mögött álló értékrend világszemlélet bele volt betegedve, hogy elveszítette a választásokat. Ezt majd látjuk később, amikor ugye megnyerik az önkormányzati választásokat, és egészen a taxis blokkádig viszik, feszítik azt a vonalat, hogy az Antal kormányt megbuktassák. Antal ezt tisztán látja a kezdet kezdetén, és első pillanattól elzárkózik a nagy koalíciótól. Emlékszem, több beszélgetés során konkrétan azt mondta, hogy kérem szépen, épp elég gond lesz nekünk az SZDSZ és a mögött álló érdekkörökkel ezt a politikai küzdelmet és ezt a politikai csatát megvívni majd ott a parlamentben. Én ezt a kormányban nem vagyok hajlandó behozni, mondta, mert az a kormány két hét alatt működésképtelenné válik.